és békétlen. Dübörögnek a lábak, a szívek, meddig élhetünk hallgatatom tétlen, ha nincs már semmi, amiben hiszek. A csillagok fénye elárgultan ragyog, ökölbe szorul lassan már a kéz, mindegyre inkább türelmetlen vagyok, veled indulok, hogyha te is mész. Teremteni új rendet, új világot, elsöpörni mi addig még berántott. Jó szóval elnyomni elszólt hazugságot, egy kézbe fogni fegyvert és virágot. Nem ölni, inkább ölelni, nem félni, inkább élni, ledönteni lelki szellemi korlátot, feledni, mint szemünk könnyek között látott. Feledni, próbálni, amit nem lehet, jótékony balzsam lesz az emlékezet. Járhatunk, kelhetünk egyenesen végre, lobogjon emlékünk sok-sok gyertya fényre. Kis írkalapjaimra, padokra és a fákra, homokra és a bóra felírlak én. Minden mellyed papírra, minden üres papírra, ha kell hamura kőre, felírlak én. Mezőre láthatárra, szárnyra kárt madarakra, árnyak malmaira felírlak én. A friss hajnali szélre, tengerre és hajókra, tébolyú csúcsokra felírlak én. A fényre, mely kigyullad, a fényre, mely elalszik, sok régi otthonomra felírlak én. A vártalan hiányra, a mesztelen magányra, a halál rádicsára felírlak én. A boldog gyógyulásra, a szétfosztó veszélyre, s emléktelen reményre felírlak én. És ez egy szó erejével kezdek el újra élni, hogy rád ismerjek, és neveden szólítsalak. Szabadság! Nincs kiút, csak így, csak mindig így tovább. Könnyes szemmel néztem népem a világ legnagyobb mártírját. Mert másnak is szent, de nekünk a szabadság egy örökség, amit apáink hagytak ránk, s vér az élettel közösség. Idegen csizmati port le, s egy nemzet alatta vanaglott. Hát hol vagy Petőfi Kossuth, régi szabadságharcosok? S amiben újra születtem, láttam új hősöket, nagyot, ki testükkel belengedték a régen elvetett magot. Ma már az égig nő szép fa, a szabadság boldog énere, eltűnt a bús, a könny, a lánc, s ez a harcoló hősök érdeme. Csendes az utca éjfélre jár, az utca sarkán barikád áll. Géppuska csöve mered a térre, mellette némán figyel az égre, három diák. Egy padban ültek négy éven át, jegyezték a professzor szavát. Ám mikor kitört a népkeserve, száz mással együtt állott fegyverbe, három diák. Két bők az égben, valaki lőtt, páncélos állatorna szemét. Békés lakásra baj pusztulást hoz, az aszélszörnyen szemben mit ér most? Három diák. Robban a gránát, lobban a láng, hadd pusztuljon, kivált. S tovább örködve a magyarok álma, géppuska mellett ott áll a vártán három diák. Csak 16 éves volt, korvinközi srác. A szeme csodálkozva nyílt, így fogadta a halált. A szovjet tank csak tovább csörtetett, és lőtt, lőtt számolatlanul, a katona is áldozat talán, mert lélektelen él, arctalanul. Azt hazudták, a szabadságot védik, Szuveznél a szovjet hazát. A Duna hallgatva csörgedezett végig, rappartok kössodolt egy holt katonát. Csak 16 éves volt, Korvin közös srác.
Egy kékszemű lány a ligetnél várta. Hiába, hiába, hiába. Nagy Imre Veti, a Magyar Vízszerzők Vízszer Tanácsának elnöke. Ma hajnalban a szovjet csapatok támadást indítottak fővárosunk ellen, az a nyilvánvaló szándékkal, hogy megdöntsék a törvényes magyar demokratikus kormány. Csapataink harcban állnak. A kormány a helyén van. Ezt közöm az ország népével és a világ közvéleményével. Rólunk beszélnek minden nyelven, sikong az étel és csodál, Dávid harcol Góliát ellen. Népmillióink aggódva nézik, hányan indulnak halni még, s küldi a nép ifjú vitézit. Fiatalok még alig éltek, s fittyengő golyók hangja közt támadnak neki a pribéknek. Nem akartunk híresek lenni, ilyen állat meg semmiképp, és felálltunk már végtelenül. De nekünk mindig az jutott, hogy a világ minket csodáljon, s fiaink kapják a golyót. Kint ágyon szól, gyors lövés pattan a falról, Petőfi figyel, adj járkálok egy magamban. Így járkált ő is átkozódva, Európa csendes, újra csendes. Ó, csak minket húz a sors karóba. Csak minket ő 100 év után is. Ugyanaz, aki hajra jött. Hányan hullunk, sose számít. Mások csodálják bátorságunk, mi meg naponta meghalunk. Csida s golyóveri átálltunk. De megmutatjuk a világnak, hogy mikor mindenki lakul, csak a rádió kiabálnak. De akinek már mindenképpen mindegy. Hát életet adom szabadságért cserébe. Halkan szól, emlékezik.
Lenget egy nyugodt zászlót, talán megbocsát, ha kérik, ha engedik, élni próbál egy magyar hazán. Csillagok ülnek hegyein az ének, a messziség köveit szórják szívemre le. Öt lépés előre, hátra, világom hossza vége, kövesen súlyosul szívemre a béke. Uram, bár fáj nagyon, mégis elmegyek. Ifjúságom itt hagyom, de viszek erdőt és hegyet. Levegőt, lelket, szabadot. Madárdalt, a föld szagát, szót, mit mondani szabadot. És lyukas zászlót, tépet glóriát. Ha kint összehajolunk majd, tépet lelkű árva magyarok. A visszatérés halk reménye hajt, de most még, bár fáj, kint maradok. Uram, nehéz lesz nagyon, én mégis maradok. Túlélni majd hogyan fogom, ez nekem is titok. Foggal, körömmel, szívvel, lélekben védve őrizem. Csikorduló csonttal, reménnyel, szabadsághívó, régi új hitem. És harcolok. Elbukod bár, megélve sok-sok unt, gyötört napot. Szabadság nincs még, és messze már, de Uram, én akkor is maradok. Ha messze néz, ha messze néz, mit elhagytál, végül kísér. Az út kanyarul, szerte szét, a vége megtalálja, majd az elejét. Ha messze néz, előtte nincs határ, az otthonod mégis visszavár. Ne szólj, ha fáj, tiéd a szenvedély. Nem hagyhatod, mielőttre benned ég. Hiába mondod, hogy hiába, bevésődtek a korfalába, mint kőzetbe a hulló levelek. A mélyben élnek újra, s az idő lassan megy.